A mi kisbabánk tervezett baba volt, akkor, amikor őt szerettük volna, és nem is kellett túl sokat próbálkozni, majdhogy nem volt egy főpróba, amikor kicsit készett a menzeszem, és akkor így végigpörgettem az agyammal, hogy Úristen, mennyi mindenről kell lemondanom, így, hogy gyerekem lesz, hogy volt egy felépített életem, volt egy frankó egzisztenciám, és akkor egyszer csak 4 napja nem jött meg, és akkor mondom, akkor csinálok egy tesztet, hogy akkor most akkor tényleg jön ez a fejezet úgy, hogy most így először próbálkoztunk, és akkor így össze is jött, és hát negatív lett a teszt, és soha nem felejtem el azt az élményt, hogy hátradőltem az ágyon, és mondtam a páromnak, hogy most nem tudom, hogy csalódottságot érzek-e, vagy megkönnyebbülést. És talán, hogyha mérlegre kellett volna tennem ezt a 2 érzést, akkor azt mondanám, hogy inkább csalódott voltam. Egy kicsit ilyen szomorúsággal töltött el, hogy negatív lett a teszt. És akkor próbáltam ezt megbeszélni magammal, hogy ez biztos, hogy a főpróba volt. Szóval itt biztos, hogy fog majd jönni a baba, és mert nem kellett sokat várni rá. Úgyhogy ő jött is. És hát gyerekvállalás előtt én egy abszolút magabiztos, céltudatos, céljaim felé folyamatosan haladó nőnek gondoltam magam, meg mások is annak tartottak, és hát szerettem kontroll alatt tartani a dolgokat. Hát nem hiába mondják azt, hogy tanítók a gyermekeink, mert hogy az én gyermekem már bent a pocakomban megmutatta azt, hogy hát nem minden úgy van, ahogy én ezt elterveztem. Nyilván volt, szerintem elég sok nőnek van, vagy hát igen, aki tényleg várja a gyermekét, megjelenik egy ilyen rózsaszín felhő, hogy mennyire szép lesz az anyaság, és hogy nézegettem a kisbabájukat, babakocsiban tologató nőket, lányokat, anyákat az úton, és egyszerűen azt a békét láttam rajtuk megjelenni, hogy le is lassultak a nagy rohanó életükből, és akkor ott tolták békésen a babakocsit, és akkor így elképzeltem, hogy majd én is ezt fogom csinálni. És hát elképzeltem azt, hogy hogyha én szülni fogok, hát az én testem a szülésre termett. Tehát, hogy ez így menni fog. Biztos nagyon kemény lesz, és hogy el sem tudom képzelni ezt az érzést ott, hogy milyen fájdalmakat kell majd ott a vajúdáskor átélni, de hogy én akartam ezt a vajúdást, akartam a fájdalmat, hogy tudjam, hogy én ezt kibírom. A gyerekvállalás előtt rengeteget sportoltam, crossfitteztem, súlyt emeltem, tehát elég nagy súlyokkal is dolgoztam, és hiszem azt, meg tudom is, hogy a sport az nem csak az embernek a testét edzi, hanem a lelkét is. Tehát megtanul helytállni, kitartani, állóképességet ad, erősíti a magadba vetett hitedet, és abszolút táplálkoztam ebből az érzésből, hogy én majd oda fogok tudni állni elé a feladat elé, mert a testem is, meg a lelkem is van olyan erős, hogy ezt végig fogom tudni csinálni. Minden rendben volt a várandóságom alatt, az ultrahangokkal, nem volt semmi probléma a vizsgálatokkal, tehát viszonylag zavartalanul végigment a várandóságom. Hát egy problémám volt csak, hogy az én kisfiam egyetlen egyszer sem volt befordulva. Tehát vagy harántfekvésben volt, vagy tehát farosan volt az anyamében. És mindenféle dolgot bevetettem. Az orvosomnak az asszisztense, aki szülésznő volt, ő javasolta, hogy van egy jógaoktató Budapesten, aki nagyon sok kismamát segít abban ilyen rávezető jóga gyakorlatokkal, ami segít a babának befordulni. És elmentem, meglátogattam ezt a jogaoktatót, tényleg nagyon lelkiismeretesen adott nekem házi feladatokat,
és azokat én napi szinten gyakoroltam otthon, tényleg beszélgettem a kisbabámmal, hogy forduljon be, mert nagyon nem szerettem volna programozott császárral szülni. Iszonyatosan félek az orvosi köpenytől is, nem hogy a szikétől, tehát hogy én azelőtt nem is jártam egyáltalán, hála Istennek, kórházba, hogy engem műteni kellett volna, vagy valami. És teljesen távol áll tőlem, hogy én fel fogok feküdni egy műtőasztalra, és akkor nekem föl fogják vágni a hasamat, és az én kisbabámat úgy fogják világra hozni. És akkor tudom, már akkor is voltak ilyen lehetőségek az egyes kórházakban, hogy vállaltak orvosok ilyen külső befordítást, de hogy semmi ilyesmire én nem szerettem volna elmenni. Tehát, hogy annyira azért hittem a babámba, hogy ő nem hiába van úgy, ahogy. És kérdeztem ezt a doktor úrtól is, hogy mi lehet ennek az oka. És mondta, hogy igazából nem nagyon, legalábbis ő akkor ezt mondta, hogy nem lehet ultrahanggal látni, hogy mondjuk milyen hosszú a köldökzsinór, tehát lehet, hogy például rövid a köldökzsinór, és az nem engedi, hogy beforduljon. Akkor kezdtem el először érezni, hogy nem minden dolgot irányítok én, és nem minden dolog történik úgy, ahogy én ezt elképzeltem. És akkor kiírt a doktor úr egy időpontra, hát már nem is tudom, hogy mikor volt pontosan, mindegy adott hét pénteki napjára esett volna, pont húsvét előtt egyébként, esett volna a programozott császár. Tehát beprogramozott, hát ezt külön fel kellett dolgoznom, hogy már pedig most el fog jönni az, amitől féltem, hogy nekem fel fogják vágni a hasamat, és egy műtőbe leszek ott bent. És akkor egyszer csak csörög a telefon, nem tudom, egy héttel a megadott időpont előtt, hogy hát Éva, egy anyuka, akit beprogramoztam hétfőre, őnek időközben hétvégén beindult a szülés, úgyhogy az a baba már megvan, így felszabadult a hétfői időpont. És akkor jöjjön be hétfőn reggel 6 órára. Nem tudom, ott is küzdöttem azzal, hogy oké, ez most ilyen naptárszerűen, ez tényleg így megy, hogy akkor így ma ezt vesszük ki, holnap azt vesszük ki, szóval, hogy eléggé furcsa volt, de próbáltam magam tréningelni, hogy oké, hát akkor most nincs mese, menni kell, tehát, hogy egy gyerek sem maradt még bent. És akkor összecsomagoltunk, és mentünk. Hétfőn reggel. Mindenféle vizsgálaton átestem. Egyébként egész kedvesek voltak, egy budapesti kórházban született a kisfiam. Az volt a szerencsém, hogy nálunk például az édesapa bejöhetett. Tehát, hogy ő beöltözhetett és bejöhetett. Nekem ez nagyon nagy segítség volt. Nem ihattam semmit reggel óta, ugye a műtét miatt. Délelőtt 10 órakor műtöttek egyébként. Tehát mondom, hála Istennek nem kellett sokat várni. De hogy rendkívül szomjas voltam. Annyira ki volt száradva a szám, hogy mondtam, hogy egyszerűen muszáj, hogy egy kortyot, legalább egy kortyot hagyjak. És annyira kedves volt az egyik anesztes hölgy, hogy vizes vattával kenegette a számat, és az tényleg ilyen életmentő, megemberséges bánásmód volt. Hát óriási élmény volt akkor, amikor kiemelték a kisbabámat a hasamból, meg amikor oda tették az arcomhoz. Azt így soha nem felejtem el. Na de hát, utána jött, hogy felvittek az intenzív osztályra. Ugye a császárosoknál elviszik a babát, tehát hogy legalábbis ebben a kórházban ő nem volt ott mellettem. Délelőtt volt a császárom, azért délután még egyszer láthattam őt, meg bejöhetett az édesapja is, de utána egész éjszakára elvitték őt. Mivel iszonyatosan féltem magától ettől a műtéttől, meg hogy fehér köpenyfóbiám is van, és eleve mindenféle tűtől is félek, tehát bármi, ami orvosi, attól mindentől rettegek. Ugye nagyon sok fájdalomcsillapítót kaptam, meg vérhigítót, meg mindenféle ilyesmit,
És emlékszem, hogy mindig jött az intenzíven egy ápoló hölgy, és ő tisztogatott meg ő adta be ezeket az injekciókat, és már annyira megviseltek az ott történtek, hogy emlékszem, hogy egyszer elhúzódtam, hogy nem akartam, hogy már többet megszúrjanak. És akkor mondta, tényleg nagyon kedves volt, hogy mi a baj, és megkérdezte, hogy miben tud segíteni. És akkor sírtam el magam, hogy csak ne bántsanak tovább. Mert hogy azt a sok traumát ott bántalmazásnak éltem meg. És nagyon kedves volt, mert megsimogatott, és megnyugtatott, ahogy be tudja nekem adni azt a fájdalomcsillapítót. Sajnos a mai napig nem tudom neki a nevét, de hogy megköszönném neki, hogy ő ott tényleg annyira érző emberi lényként kezelt. Ő is segített egyébként akkor, amikor talpra kellett állni, mert ugye a császárosoknak 6 óra után talpra kell állni, amit abszolút megértek, pont a sportolói múltamból, tehát hogy a testnek hiszem, hogy mozognia kell, mert úgy tud regenerálódni és gyorsabban gyógyulni. Hát volt bent a sebemben egy kanül, és ott is teljesen úgy voltam, hogy hát én sportoltam, én kemény vagyok, én fel fogok tudni állni, ez nem fog kihívást jelenteni. Ha kihívást is jelent, akkor is meg fogom tudni csinálni. És ott is az a felismerés, hogy tényleg azt gondolod, hogy meg elhiszed magadról, hogy te képes vagy erre, és felállítanak, és nem tudsz menni, mert annyira fáj, hogy ilyen fájdalom, jó, nyilván nem vajúdtam, szóval ezt nem tudom, de hogy annyira égetett, minthogyha egy tüzes vas lett volna bent a bőröm alatt. És akkor, amikor eljött az idő, hogy jó, akkor most már az intenzív osztályról, most már a csecsemő osztályra kellett lemennem. És ott emlékszem, hogy vissza is kérdeztem, hogy nekem kell lemennem 2 lábon? Tehát azt gondoltam, hogy majd ők letolnak, mert hogy én ezzel a sebbel, meg ezzel a csővel a hasamba biztos, hogy nem fogom tudni azt megcsinálni, hogy én lesétáljak egy emelettel lejjebb. Még akkor is, hogyha liftezni kell, biztos, hogy nem fogom. Tehát, hogy azt nem láttam, hogy én megint meg tudom tenni azt, hogy elmegyek a mosdókagylóig. És akkor mondták, hogy hát igen, tehát, hogy nekem kell oda lesétálnom, nem fognak engem oda letolni semmin. És akkor megint lábra álltam, és borzasztóan annyira fájt, hogy elsírtam magam a fájdalomtól. Tehát mondtam, hogy nem, egyszerűen nem tudok. És megint jött az a hölgy, akinek ugye nem tudom a nevét, hogy mondta, hogy szedjük ki belőle. Úgyis még fél óra lenne. Majd ha kérdezik, akkor mondja azt, hogy ekkor és ekkor lett kiszedve. De szedjük ki belőle, mert ne szenvedjen már. És így szabadítottak meg attól a csőtől. És akkor így most már könnyebben le tudtam sétálni, de így is borzasztóan fájt. Emlékszem, hogy egy 2 személyes szobát béreltünk, mert lehetett a kórházba ilyen fizetős szobákat bérelni. Úgyhogy egy Hüvei úton szült anyukával voltam egy szobába, és tényleg soha nem felejtem el, hogy ott ült törökülésbe, és szoptatta a kisbabáját. Én meg alig tudtam felkelni az ágyról. Az én gyerekem sehol nem volt, és tényleg ott láttam, hogy mekkora a különbség, hogy mennyi idő alatt regenerálódik mondjuk egy női test, például egy hüvei szülés után. És azon a folyóson volt a nővérszoba, és a nővérszoba mellett, vagy nem tudom, így egyben nyílva volt a csecsemők ott voltak, és hogyha nem tudom, hogy
emlékeztek-e rá, de hogy a régi boltokban voltak ilyen kenyeres kocsik, amiben így be voltak csúsztatva a kenyerek. És akkor ott volt a kenyérpapír, a kenyérpapírt vetted, csomagoltad be a kenyeret. Tehát, hogy nem olyan szép polcok voltak, mint most mondjuk a hipermarketekben, hogy ilyen kis plexi mögött meg kiveszed, hanem volt egy ilyen alumínium kocsi, és akkor ott, na én úgy emlékszem rá, hogy ezek a babák így voltak berakva egy ilyen polcrendszerbe, és ők ott sírtak az anyukájuk után. Szerintem én ezt a mai napig nem dolgoztam még föl, hogy én egész éjjel az összes közül hallottam az én gyerekemnek a sírását. Az összes közül. És egész éjjel lévén, hogy dolgozik az adrenalin, meg frissen lettem anya, nem tudsz aludni. Tehát azért nem adják oda a császárosoknak a kisbabájukat, hogy hát az anyukának pihenésre van szüksége, de nem tudsz pihenni, nem tudsz aludni. És csak hallod, hogy üvölt a gyerek. Ugye éjszaka ébredt a szobatársam is, ő is ellátta a kisbabáját, és emlékszem, hogy így folyamatosan megkérdezte, hogy baj van? Segítsek? Mert hogy folyamatosan felálltam, csak hogy nyöszörögtem, meg kikászáltam, és mondtam, hogy nem, jól vagyok, minden oké, csak gyakorolok. Hogyha reggel 5-kor megjelennek a kisbabámmal, akkor nekem föl kell állnom abból az ágyból. Nekem őt el kell látnom. Nem csinálhatom azt, hogy nem tudok kikelni az ágyból. És akkor az egész éjszakám azzal telt el, hogy én gyakoroltam. Én edzettem magam, beszélgettem a testemmel, a sebemmel, hogy gyógyuljon, és meghozták reggel 5-kor a kisbabámat. És csak nyikkan egyet. És nincs császárheg fájdalmad, hanem fogod magad, és se perc alatt kipattansz az ágyból. És ez egy olyan csodálatos, meg meghatározó élmény volt nekem, hogy amúgy érzed a fájdalmat, de amúgy meg fölsír a kisbabád, és egyből föl tudtam kelni az ágyból, és oda menni, és fölvenni, magam mellé tenni. És onnantól kezdve ő akármikor felsírt, ugye egy ilyen kis kocsin hozták be, de ő végig ott feküdt mellettem. Ami nekem nagyon furcsa volt, hogy iszonyatosan szerettem volna mindent nagyon jól csinálni. De ebbe a kórházba senki nem mutatott meg semmit. Tehát minden után nekem kellett mennem, hogy ugyan mutassák már meg, hogy kell azt a pelenkát ráadni a gyerekre. Vagy nagyon szerettem volna tudni, például rettegtem attól, hogy hazamegyek a kórházból, és hogy fogom megfürdetni a gyereket. És ugye mindig elvitték a kisbabát, aztán visszahozták. Hát nyilván tudtam, hogy ők nem úgy fürdetik, mint ahogy én fürdettem volna otthon, kedvesen, óvatosan, törékenyen, tehát hogy ő nekik gondolom megy futószalagként a gyerekek a kezük alatt. És mindig próbáltam elkapni egy nővért, hogy mutassa már meg, hogy kell merre tenni a gyereket. Mert nem tudom, hogy jól van-e a mellbimbóm a szájába, vagy másként kellene fogni. Be volt pólyázva, ebbe a kórházba muszáj volt bevinni pólyát. Pólyába voltak a kisbabák. Nem mertem kiszedni a pólyából, mert féltem, hogy pólya nélkül majd másként fog feküdni a kezembe, meg hogy nem fogom tudni őt megtartani. Tehát ott álltam egy teljesen új helyzetbe, amit így teljesen meg kellett oldani, miközben azelőtt nem voltak olyan problémák, amit ne tudtam volna megoldani. És akkor jött az egyik nővér. Ő azt mondta, hogy így rakjam a mellemre. Jött a másik nővér. Az teljesen mást mondott. A kedvencem a gyerekorvos volt, aki jött, és így engedett haza a kórházból is. Ne hagyjam el aludni a gyereket a cicimen, hanem húzogassam meg neki a haját. Itt, a kis pajeszánál.
Na hát akkor javaslom, hogy mindenki próbálja ki, hogy milyen, hogyha itt meghúzogatják. Nagyon kacifántos volt nekem ez a kórházi ottlét, és a mai napig teljesen meghatározza az életemet, és élénken élnek bennem az emlékek. Valószínűleg nekem ezzel egyébként még dolgom lesz, hogy feldolgozzam azt a pillanatot, amikor hallottam üvölteni. Nem tudom, hogy csak én látom bele a gyerekemnek a mai viselkedésébe, hogy őt ez ott traumatizálta, vagy valóban így van, és ezért mondom, hogy nekem szerintem ezzel még dolgom lesz, mert ő nagyon sokszor mondja azt olyan helyzetekbe, hogy nem tudom, 5 perccel később megyek az óvodába érte, vagy ott van a nagymamánál, és elhagyják olyan szavak a száját, szomorúan, hogy anya, azt hittem, itt hagytál. És soha nem hagytam ott sehol. És mindig pontosan érkezek, és biztos vagyok benne, hogy ő benne ezt ott nyomot hagyott. Ha újra anya lennék, vagy újra élném ezt az időszakot, vagy benne lennék egy ilyen helyzetbe, akkor kiállnék a gyerekemért, meg saját magamért. És nem érdekelne, hogy a kórházba az a protokoll, hogy nem adják oda a császárosnak a gyereket. Oda mennék, és azt mondanám, hogy adják ide a gyerekemet. Majd pihenek akkor, amikor ő alszik. Ott, mellettem. Mert egy újszülöttnek az anyukájának a karjaiban van a helye. Aki esetleg így szülés előtt áll, annak mindenképpen azt javaslom, hogy járjon utána a jogainak, és ne hagyja magát, mert szülés után olyan bizonytalan helyzetbe kerülnek az anyák, főleg az első kisbabánál, hogy simán el tudják hitetni veled, hogy ez így van rendjén. De nem, ez nem így van rendjén. Úgy van rendjén, ahogy az anyai ösztön súgja. És erre hallgatni kell. Minden áron.